Árkok kanyarognak utánam, kúsznak mélyedést. Jönnek minden itt a nyomomban, ne tévesszenek szem elől. Várják, hogy aláhújjak, az öles földmélyek, hogy befogadjanak. Pillantásom már a napé legyen, ébredésem a reggeleké. Lépteimmel utak haladjanak, szavam legyen a másoké. Osszam szét magam, életem azok közt, akiktől kaptam, a mennytől és földtől, akiké voltam. S éltem az ő parancsukon, az ő útjaikat jártam, s most mégis félek lenni majd a halálban. Hisz kiállva szívkamrám ajtajába, beszakad a szem tátongó üreggé, mert azt látja, elfüstölt hitek, megszenesedett gerenda végei meredeznek a világba. Erőink megereszkedtek, pedig feszülniük kellene. Hát hogy ne félnék? Félteném jövőjétől az életet, magunkat. Nézünk a bedőlt fedelő égre, s egymásra. Kicsoda dúcolja fel, hogy ránk ne szakadna. Ki vigyázza, hogy leeresztett haját a fűzfa megmoshassa tiszta árokvizekben. Galjaikra a bokrok, hogy köszöntsék a magasságot, bokrétába madarakat szedhessenek. De mit számítanak már madarak, bokrok? Mit számítanak távlatok, sorsok? Mint úton botorkáló köveken átlépni rajtuk. Mit számítanak erények, hitek, kukákba velük, együtt a szeméttel? Sivítenek a sivatag évszakok. Az évek sivár utcasorai fölé, mint kiégett villanyégő, lóg le porosan a nap. A rossz kedvű kerítéseknél szélnyafog, pollen surran, járja bolondját a remény. A városmélyek megtelve eldobált fóliaszatyrokkal, flakkonokkal, kiüresedett életekkel, a falu szélek szegénységgel, sorsok romhalmazával, hullatékaival a hitegetésnek, ahol az éhség a szomszéd krumpliát kiássa, a szükség a fákat fűrészeli derékban, tüzüknél főnek a hívlevesek, sül a nyomorúság ebédre. Mivé lett, amiért megszakadtak vénák, erek kidűlettek, izzadtak rettenetes nekifeszülések, amiért a víz felforrt a gyomorban, csontokból a velő kiszáradt, amire a szombat ráment, nem pihent a vasárnap se, amiért görnyedt a szorgalom, mivé lett? Ez a dévavára ország lenne az, ez lett belőle, ami felépül estére, leomlik reggelre, e düledék haza lenne az, árokba borult útjaival, ellakott tájaival. Ha eltemete föld, ez maradt hátra, a sálam, a lobogó szél odavetve, egy csenevész fára, ingem, az ég, a legfelső ágra. Arcom a gondban ezért szikesedett el, szivárgok majd el gyökérmélyi vizekben. S mégis, ha ennyire telt is, mint szembenézni a földön futó idővel, s még biztat a jövő, ne adjam fel, megérte itt élnem. Az égi testek maguk közé fogadtak, a messzeségnek jó volt integetni, megtáncoltatni a forgószelet, jártam a sergős csárdást vele, az esők messziről megismertek, hátas domboknak társa voltam, itt lépdeltem a korsüppedékeiben, de a csillagokig elláttam.